Második hazatérés. Ismét felbukkantam a lélek óceánon. Ismét cseppek vettek körül mindenfelől. És ismét mindenki tiszta szívből örvendezett. Vidámak és derűsek voltak, miközben körülöttem lebegtek. Isten hozott, drága Csöpike! Isten hozott! Hallottam mindenfelől a boldog fogadtatást. Milyen volt? Hogy érezted magad? Hogy tetszett? Száporoztak felém a kérdések a hangkavalkádból. Hát mit mondjak? Fordultam az öreg lélekhez, amikor megláttam a csődületben. Úgy érzem, becsaptál. Élvezeteket ígértél, és ezzel szemben mit kaptam? Mérhetetlen szenvedést. Drága Csöpike, mondta az öreg lélek kissé megbántott hangon. Mielőtt elengedtünk volna a második tanulmányi utadra, azt mondtam neked, hogy ezen az utadon megtapasztalod a vágyat, az élvezetet, amely kábít, és a szabadságot, amely megrészegít. Megtudod, milyen az, amikor minden sejted üvölt az életért, s a másik ember érintése lesz az egyetlen cél. Viszont emlékezz vissza, felhívtam a figyelmet, hogy az élvezet olyan, mint a víz. Ha túl lazán próbálod tartani, vagy ha túl erősen markolod, mindkét esetben kifolyik az ujjaid közül. Csak szeretettel tartani kell. Ha pedig teljesen elmerülsz benne, elfelejtheted, ki is vagy valójában. És te pont ez utóbbit tetted ... Ez igaz, valóban felhívtad erre a figyelmem. De muszáj volt annyi szenvedést, megaláztatást is végigélnem. Méltatlankodtam tovább. Igen, válaszolt nagyon határozottan az öreg lélek. Bár eddig nem mondtam, mert nem került rá sor, de mondom neked most. Az iskola az az abszolút dódítás helye. És ezért is megyünk oda tapasztalatot szerezni, hiszen csak ezáltal értjük meg a dolgok valós mélységét és természetét. Mert odalent minden párban van, mindennek két vége van. 2. Van a meleg és van a hideg, van a fény és van a sötét, van a nagy és van a kicsi, van az édes és van a keserű, van a szeretet és van a gyűlölet, van a bőg és van az alázat, van a jó és van a gonosz, van az alkotás és van a pusztítás, van a születés és van a halál, és van a fájdalom és van az élvezet. És minden, ami van, annak van egy ellentéte. És te most, drága Csöpikén, először megtapasztaltad az élvezetet. Megtudtad, mit jelent elmerülni a fizikai test örömeiben. Megismerted a szerelmet, és aztán a szerelmeskedés extázisát. Megtapasztaltad a zene, a színek, az illatok és az érintés varázslatos mienségét. Megtapasztaltad a kreativitást és az életerőt is. Hiszen egy tehetséges, okos fiatal voltál. Amit aztán az elején a szerelemért és az extázisért félredobtál, majd a különböző szerekkel jóformán elpusztítottad. És azután megtapasztaltad mindezeknek az ellentétét is. Vagyis az élvezet hajszolása végül megölte magát az élvezetet is. Csak ennyit tudtam mondani, hiszen minden szava igaz volt. Beszéljünk Márkuszról, ajánlotta az öreg lélek, miért engedted, hogy ő vezessen? Meghökkendem. Előttem lebegett Márkusz arca, az, akit 1965-ben karizmatikus profétának láttam, majd később az 1969-es megtölt, börtönviselt férfi. Azt hittem, ő a szabadság kulcsa, válaszoltam. Az apám a fegyelmet és a folytogató rendet képviselte, ami megkínzott. Márkuszban pedig a káosz és a tágulás ígéretét véltem látni, azt hittem, Márkusz az ellentéte mindannak, amit gyűlöltem. Valójában Márkusz ugyanaz volt, mint az apád, csak a skála másik végén csengett a válasz.
Arthur a biztonság ígéretét adtad neked érzelmi tartalom nélkül. Marcus pedig azt a tartalmat adta neked, amire vágytál, de a biztonság edényen nélkül. Az egyik kalitkába zárt, a másik pedig hagyta, hogy szétfolyj a sárban. És amikor nem válaszoltam, öreg lélek folytatta. Marcus egy sebzett vezető volt. Az ő feladata az volt, hogy megkísértsen. Hogy megmutassa neked, a szabadság nem egyenlő a gátlástalansággal. Marcus kinyitotta neked az ajtót, de te voltál az, aki nem áll meg a küszöbön, hanem átlépted azt. Majd belecsúsztál a szakadékba. De ő jött el értem a végén, és suttogta Dylan rajtam keresztül. Ő hozott ki a szülői házból, az aranykalitkából, amikor már halott voltam belül. Igen, mert akkor és ott ő is tanult. A börtön falai között Marcus rájött arra, amit te csak a halálodban értettél meg, hogy az élvezet hajszolása felelősség nélkül csak a pusztulásba vezet. Azért vitt el Woodstockba, mert a saját bűntudatát akarta gyógyítani a tiéddel. Két vak ember kapaszkodott egymásba a káoszban, azt remélve, hogy a zene majd látóvá teszi őket. Elbuktam? Kérdeztem, miközben mintha még a nyelvemen éreztem volna Dylan utolsó kábítószerének, annak a papírfecskének a kesernyés ízét. Dehogy. Szó sincs róla. Tapasztaltál. Ez az életöröm és kapcsolódás kapuja volt, és a lecke az volt, hogy megtanuld uralni az életerőt. Te hagytad, hogy az életerő uraljon téged. És Penny. Tudom, hogy ő szeretett engem. Biztos vagyok benne. Vágtam rád dacosan. Akkor miért mentem másokkal is? Miért távolodtunk el annyira egymástól, hiszen én végig imádtam őt? Miért kellett ezt a tokoli veszteséget átélnem? Azért, Csöppike, mert amit te imádatnak hívsz, amit te annak gondoltál, az valójában függőség volt. Úgy kapaszkodtál Pennybe, mint egy fuldokló a mentőövbe. Penny azért ment el másokkal, mert te már nem voltál ott, mondta végül tárgyilagosan. Ott ültél mellette, imádtad a testét, de a szellemed már a drogok körében bolyongott. A szerek az élvezetek kezdeti forrása, amiket közösen kezdtetek el szedni, falat emeltek közétek. Te a saját látomásaidat imádtad, ő pedig a sajátjait, és a saját vélt vagy valós világában egy olyan férfival maradt, aki jóformán már csak egy üresség volt. Én mindent szeretetemet nekiadtam. Tiltakoztam. És azt hiszem, akkor zuhantam ismét a mélybe, amikor Chopin elsikoltotta a dalában, mert tudod, én csak szerettelek téged, mindent megadtam neked, amin csak volt. De te csak fogtad az egészet, és áldoztad, mint egy értéktelen darabvasat. Igen, azt adtam én is neki. Mindent. Kivéve a jelenlétet. Penny is gyenge volt, Csöpike. Ugyanolyan elveszett, mint te. Menekülni akart a magány elől, amit éppen a te kábultságod okozott. Azok a férfiak nem jelentettek neki semmit, csak egy órát, amikor valaki tényleg ránézett, és nem csak keresztül nézett rajta a tágult pupilláival. Penny hűtlensége nem a szeretet hiánya volt, hanem maga volt a kétségbeesés. Olyan volt, mint aki szomjazik a sivatagban, és bárhol is lát csillogni valamit, odafut, hát ha vizetlen. Nem tudtam válaszolni, csak az elmondottakat emésztettem. Az öreg lélek folytatta. Te egy képet imádtál, amit róla alkottál. Azt a Pennyt imádtad, aki miatt kiléptél az apád neked nem tetsző világából. De elfelejtetted látni a húsvér nőt, akinek félelmei voltak, és aki aztán melletted is magányos maradt.
Azért távolodtatok el, mert mindketten a másiktól vártátok a megváltást, ahelyett, hogy saját magatokat váltottátok volna meg. És a veszteség. Miért kellett ennyire fájnia? Mert az élet öröm és kapcsolódás kapujának a leckéje nem csak az egyesülésről szól, hanem az elengedésről is. Meg kellett tapasztalnod a veszteséget, hogy rájöjj, semmi sem a tiéd. Sem egy másik test, sem egy másik lélek. Amíg azt hiszed, hogy valaki a tulajdonod, addig láncot kovácsolsz belőle. Az önmagad láncát. És aztán később a fájdalom volt az, ami képes volt ezt a láncot elszakítani. Csak a veszteség által váltál szabaddá arra, hogy végre ne csak birtokolni akard a szeretetet, hanem érteni is. Penny is így látja már? Suttogtam. Penny már régen tudja. Ő volt a te golyód és láncod Ball and Chain, amit Joplin énekelt, de az övé viszont te voltál. Amikor Woodstockban a sárba fúltál, az utolsó látomásodban már nem a láncot láttad, hanem a gyönyörű szerelem sátrad, amit végig imádtál, míg vele voltál. Ott már nem birtokoltad őt, csak hagytad, hogy körülvegyen az extázisa és az egyesülésetek harmóniája. Az volt a megváltó tiszta pillanatod. Mielőtt eljött volna a következő tanulóutami ideje, összeszedtem a bátorságom, és azt hiszem, hogy nagyon dacosan, de így szóltam öreg lélek cseppéhez. Ha ilyen fájdalmas minden utazás, mint az eddigiek, többet nem akarok menni. De az öreg lélek csak nevetett. Csöpi kedrága. Minden iskolai napot, minden leckét teljesen más. Efelől biztosíthatlak. És mindegyik utadon tanulni fogsz, tapasztalatot szerzel, és megerősödve térsz haza. Nem tudtam, mit mondani. Csak hallgattam. Így hát az öreg folytatta. Bilány jó volt, kedves volt, szeretetet adó és szeretetre éhes, félénk ifjú volt, és elmenekült a felelősség elől. Készakarva soha nem ártott senkinek, mondta az öreg lélek. A következő utadon lehetőséged lesz megtanulni az ellenkezőjét. Megtanulhatod, milyen az, amikor erős leszel, kemény leszel, mint a gyémánt, és hatalmad lesz önmagad felett. Megtapasztalod a naptüzét, azt az izzó akaratot, amely nem ismer akadályt. Egy olyan testet kapsz, amelyet acéllá kovácsolhatsz, és egy olyan elmét, amely átlátja a káoszt. A tenger mérhetetlen ereje lesz az ellenfeled. Megismered a győzelem ízét, az aranysárga déldat, amely vetekedik a szerelem vagy a drogok által nyújtott élvezettel, de nem önpusztító, inkább felemésztő. Ott állsz majd a világ peremén, a végtelen víz hátán, ahol csak te létezel és a döntéseid. Megismerheted a magányt a csúcson, ahol a jéghideg víz termett, és a sós szél lesz az egyetlen társad. Hosszú éveket kapsz, hogy felépítsd önmagad, hogy parancsolj a testednek és az elemeknek. Lehetsz legyőzhetetlen, de lehetsz a saját akaratod rabja is. Ez majd rajtad áll. És ezzel elindultam ...